Sziasztok, Zoli vagyok. A következő néhány percben szeretném nektek bemutatni a Shotcut videószerkesztő program alapvető vágási funkcióit. Először is nyissuk meg a programot. Ha megnyitottuk, akkor a fájl megnyitása menüből válasszuk ki a videófájlunkat. Videófájlunk megjelenik a lejátszási ablakban. Projektfájlunkat mindjárt el is menthetjük. Legyen a neve projektem. A későbbi változtatások ebbe a fájlba fognak mentődni. Itt kell megjegyezni, ha másképp nem rendelkezünk, a projektunk jellemzői, felbontás, hang meg fog egyezni a legelsőnek megnyitott videó formátumával. Lehetőség van arra, hogy a megnyitott videónkat már az elején méretre vágjuk. Kijelöljük a klip elejét és a végét a kurzorral. Ez az a részlet, amit később fel akarunk használni. Ha megvan, a klipet a plusz gomb megnyomásával a lejátszási listába helyezzük. Kiválasztunk egy másik videót is. Azt is méretre vágjuk. És elhelyezzük a lejátszási listában. Ha elkészítettük a lejátszási listánkat, a videóklipjeinket behúzzuk az idővonalra, vagy az idővonalon található plusz jellel hozzáadjuk. Az idővonalon itt még nincs semmi. Amint a lejátszási listából behozzuk a videónkat az idővonalra, azonnal megjelenik az első videósáv, és azon a mi kis videóklipjünk. Mit érdemes tudni az idővonalról? Az idővonalon sávok vannak. Megkülönböztetünk videó és audio sávokat. Az idővonalhoz tudjuk adni az új sávokat. Videósávot, audiósávot. Az idősávon viszintesen van a vonalzó, rajta a perc, másodperc és képkocka adatok. Ezen tudunk a kurzorral mozogni. Rákattintással ki tudjuk választani, hogy melyik sávunk legyen aktív. Amit a sávokról érdemes tudni. Minden sávnak van egy fejléce, a fejléc tartalmazza a sáv nevét, ezt most átírjuk V2-ről sáv 2-re, a másikat sáv 1-re. A fejlécen tudjuk zárolni a sávokat, ami azt jelenti, hogy amíg zárolva van, azt nem tudjuk szerkeszteni. El tudjuk némítani, vagy láthatatlanná tudjuk tenni a sávot, ami azt jelenti, hogy szerkesztéskor vagy lejátszáskor a sáv tartalmát nem fogjuk látni. Az idősávhoz tudjuk adni az új klippet. Egyszerűen ráhúzzuk a sávra az új klippet. A mínuszjel vagy a del billentyű megnyomásával tudunk törölni. Ha valamilyen változtatást szeretnénk visszavonni, akkor a visszavonás gombbal a szokásos módon tudjuk ezt megtenni. A klippekkel úgy dolgozunk, hogy először kiválasztjuk őket. A kiválasztás úgy történik, hogy rákattintunk. A kiválasztott klip körül a keret pirosra változik. Klipjeinket tudjuk mozgatni a videósávok között. Áthozhatjuk őket másik sávba, sőt a klipünket áthozhatjuk egy audiós sávba is, ilyenkor természetesen a videó információ nem fog megjelenni. Természetesen a videó most is ott van, úgyhogy amikor visszarakjuk a videósávba, újra megjelenik.
Az idővonalon tudunk zoomolni, ez a két nagyítójel közötti csúszka mozgatásával történik. Ha a mínuszjel felé húzom, akkor kizoomolok, ilyenkor hosszabb videót látunk egyszerre. Ha a pluszjel felé, akkor finomabb felbontást látok, akár képkockáknél tudok lépegetni a kurzorral. Ha azt szeretnénk, hogy a teljes videó kitöltse az idővonalat, akkor erre a kis négyzetre kell kattintanunk. Fontos tudni, hogy amikor több videósávot használunk, mindig a felső sávnak van láthatósági prioritása. Ez mit is jelent? Ebben az esetben, ahol átfedi egymást a két klip, a sáv 2 fog látszani. A sáv 1-et akkor látjuk, amikor az adott időpillanatban a sáv 2 nem tartalmaz videoklipet. Ha a kurzorral mozgunk az idővonalon, akkor itt a 2-es számú videósávunkat látjuk. Ha a két videó átfedésbe kerül, mozgatjuk a kurzort, akkor látjuk, hogy még mindig a felső 2-es sáv látható. Ha kikapcsoljuk a 2-es sáv láthatóságát, már el is tűnik az utca, és előtűnik a tengerpart, a másik videó. Ha a kurzorunkkal tovább megyünk, és kilépünk az átfedési zónából, akkor megint a legfelső videó látszik, ami most már az 1-es alsó sáv. Videóinkat az idősávon is vághatjuk. Egyszer a videónk elejének és a végének mozgatásával. Ha az elejéből húzunk, az elejéből vágunk. Ha végéből, akkor természetesen a végéből. A kijelölt klipünket a kurzor pozícióban akár el is szelhetjük a szelési ikon használatával. Ezután már külön kezelhetőek, mozgathatóak. A klipjeinket tudjuk mozgatni a sávon, a sávok között. Tetszőlegesen megváltoztathatjuk azok sorrendjét. Visszahúzom a klippeket az 1-es videósávra. Kijelölöm az aktív videósávot. Ha ezek után olyan részek maradnak, amire nincs szükségünk, ezekre jobb egérgombbal rákattintunk és eltávolítjuk. Ha készen van a vágott videónk, még egyszer visszanézhetjük az ellenőrző monitorunkon. Ha elégedettek vagyunk, akkor kiexportáljuk. Ezek után tudjuk megosztani ismerőseinkkel, barátainkkal, vagy feltölteni kedvenc videó megosztó portálunkra. Köszönöm a figyelmet, remélem hasznosnak találtátok.